Sziasztok, kis barátaim! Készen álltok egivarázlatos messzere? Helyezkedjetek el kenyelmeszen, engedjetek szabadjára a képzeleteket, mert a kaland most kezdődik. Egy hatalmas birodalom, a Jég Királyság szívében, ahol az állandó hideg uralkodott, és a hómezők beborították az egész tájat, egy kis falu virágzott egy varázslatos erekje, a harmónia kristályának védelme alatt. Ez a kristály képes volt távol tartani a jeget, lehetővé téve, hogy a herceg jólétben uralkodjon, megvédve alattvalóit az örök hótól. A kristályt, amelyet nemzedékről nemzedékre örökítettek, a falu közepén álló templomban őrizték. Alaric herceg, a trón örököse, nyugodt életet élt, mit sem sejtve a harmónia kristályának valódi jelentőségéről. Úgy nőtt fel, hogy azt hitte, a birodalmat uraló hideg természetes, és egyetlen gondja az volt, hogy békét tartson alattvalói között. Egy sötét éjszakán azonban egy alattomos és kabzsi jégmágus, akit csak Maldrak néven ismertek, ellopta a harmónia kristályát. A kristály hiányában megtört a varázslatos védőburok, amely megóvta a falut a jégtől. A hideg és a hó lavinaként zúdult végig az utcákon, ellepve a házakat, az erdőket és a mezőket, és pusztulásba taszítva a virágzó életet. Alaric látta, ahogy birodalmát elnyeli a hó, és amikor rájött, hogy saját erejéből nem tudja megállítani a jeget, úgy döntött, válaszokat keres. Egy fagyos éjszakán, miközben a jéggel és hóval borított palotát járta, Alaricnak látomása támadt. Maldrak, a jégmágus arra készült, hogy hatalmával uralma alá hajtsa az egész kontinenst, és a herceg sorsa az volt, hogy szembeszálljon bele. De Alaric nem tudta, hogyan harcoljon a jég ereje ellen. Ő, aki mindig védve volt a hidegtől, sosem tudta, hogy ugyanolyan hatalommal bír, mint a mágus. Amikor Alaric megpróbált ellenállni a palotáját elborító hónak, rájött, hogy képes irányítani a jeget. A szemei kékes árnyalatban felragyogtak, és a körülötte lévő hó az akaratához igazodott. Eleinte megijedt a hatalma felfedezésétől, de hamar rájött, hogy ezt felhasználhatja a falu és az egész királyság megmentésére. Tudva, hogy vissza kell szereznie a harmónia kristályát, Alaric útnak indult Maldrak kasztélya felé, és ehhez át kellett kelnie olyan vidékeken, amelyeket fagyos föld vett körül, ahol a jég a látóhatárig nyúlt. Útja során heves viharokkal és jégszörnyekkel kellett szembenéznie, amelyeket a varázsló mágiája idézett meg. Még úgy is, hogy kezében volt a jég irányításának képessége, Alaric elveszettnek érezte magát, nem tudta, képes lesz-e legyőzni Maldrakot. Ekkor egy jeges tisztáson Alaric egy legendás lénnyel találkozott, egy lángoló főnixszel, akinek aranytollai hevesen égtek, és vörös szemei izzó parázsként ragyogtak. A főnix mély énekével elárulta Alaricnak, hogy nincs egyedül a küldetésében. A tűz lehet a kulcs a jég irányításához. A két elem közötti egyensúly szükséges ahhoz, hogy visszaállítsuk, ami elveszett, mondta a főnix. A főnix elmagyarázta, hogy az egyetlen módja a harmónia kristályának visszaszerzésére az, ha egyesítik erejüket, a herceg jegét és a főnix tüzét. Együtt szembeszállhatnak a varázslóval, és helyreállíthatják a rendet a királyságban. Elindultak Maldrak kastélyához, ahol a varázsló már várta őket. Maldrak, amikor felismerte Alaric erejét, nevetett a próbálkozásán, hogy szembeszálljon bele. Jég hercege, azt hiszed, legyőzhetsz engem azzal, amit van? A jég az én birodalmam, és amíg a harmónia kristálya az én kezemben van, semmi sem állíthat meg. Alaric, érezve a felelősség súlyát, a főnixre nézett. Egy kézmozdulattal Alaric felemelte maga körül a jeget, áthatolhatatlan jégfalat teremtve.
Ugyanebben a pillanatban a főnix olyan intenzív lángot idézett meg, amely bevilágította az egész kastélyt. A tűz és a jég összeolvadt, olyan energiát hozva létre, amely azzal fenyegetett, hogy mindent elpusztít a környéken. A csata egyre hevesebbé vált, maldrak jeges szeleket és húból formált szörnyeket idézett meg támadásra. A főnix a jégszörnyekkel harcolt, miközben Alaric az erejét használta, hogy meggyengítse a varázslót. Egyesített erővel Alaric és a főnix összeolvasztották hatalmukat, és olyan energiarobbanást hoztak létre, amely megsemmisítette a varázsló védelmét. Egy pontos mozdulattal Alaric visszaszerezte a harmónia kristályát Maldrak karmaiból. A varázsló, akit a tűz és a jég egyesített ereje meggyengített, vereséget szenvedett, és a jégkastély összeomlott, felszabadítva a földet az öröktér szorításából. A kristállyal a kezében Alaric visszatért a királyságába, és visszavitte azt a szent templomba, ahová az erekje tartozott. A királyság visszanyerte régi dicsőségét, és a jég meg a tűz egyensúlya alatt virágzott. Alaric a főnix oldalán bölcsen uralkodott, megvédve birodalmát minden felmerülő veszélytől. Tetszett a mese? Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és osszátok meg a barátaitokkal. A következő kaland már vár rátok, kattintsatok most!